Iszka-Szentgyörgy, ismertebb Finnországban, mint gondoltam volna, állította nem kis meglepetéssel Jari Vilén nagykövet úr, mikor tudomást szerzett a köztársaság elnök úr tervezett Iszka-Szentgyörgyi látogatásáról. Iszka-Szentgyörgyünk on tunnetumpi Suomessa, kun ajattelin väitti yllättyneenä Suomen suurlähettiläs Jari Vilén, kun hän sai tietää Suomen tasavallan presidentin vierailusta Iszka-Szentgyörgyissä. Tisztelettel köszöntöm Ő Excellenciáját, Sauli Niinistö urat, Finnország hazánkba látogató köztársasági elnökét. Toivotan tervetulleeksi Suomen tasavallan presidentti Sauli Niinistöä, joka on tullut vierailulle Unkariin. A tavaszi emléktábla avatás után ma a Finn emlékszoba megnyitásának ünnepi alkalmából emlékezünk arra, hogy a II. Világháború idején a budapesti bombázások elől a finn nagykövetség Iszka-Szentgyörgyre, az Amadé Bajzát Pappenheim kastélyba költözött. Keväisen muistolaaton paljastuksen jälkeen tänään kun avaamme Suomi-museon täällä juhlallisesti, muistelemme niitä aikoja, kun toisen maailmansodan aikana Budapestin pommituksia, Suomen suurlähetystö pakeni Budapestin pommituksia Iszka-Szentgyörgyin, Amadé Bajzát Pappenheimin linnaan. Sajátos emlékeket idéz a kastély barokk szárnyában kialakított követségi szalon és dolgozószoba. A háború tragikus évein túl a monarchia békeévére a pécsi szalongarnitúra, a finn történeti múltra a paloták berendezését idéző bútorok emlékeztetnek. Linnan barokkisiivessä siipeen perustetun lähetystön salongin ja työhuoneen avulla muistelemme eri asioita, sekä sodan traagisia vuosia että monarkian rauhanaikoja, mutta myöskin Suomen historiallista menneisyyttä kalustuksen avulla. Az emberi művészi felelhető kapcsolatokat igazolja Üjö Lipola szobrász ma megnyíló kiállítása is. Se, että Suomen ja Unkarin suhteet toimivat yhteiskunnan eri tasoilla, niin siitä on osoituksena kuvanveistäjä Yrjö Liipolan tänään avattava näyttelykin. A művész 30 évig élt Magyarországon, Lipola György néven otthonos volt a magyar művészeti életben. Arcát a Vörösmarty szoborcsoport egy mellékalakján a zászlós hordozó diákén örökítette meg tanítómestere Kallós Ede. Taiteilija asui 30 vuotta Unkarissa ja unkarilaisten taiteilijoiden piirissä hän oli tunnettu nimellä Liipola György. Hänet on ikuistettu Budapestin keskusaukiolla Vörösmartyn patsasryhmässä lipunkantaja opiskelijassa. Ma Magyarországon készült szobraiból nyílik itt a kiállítás. Tänään avaamme tämän näyttelyn, jossa on esille hänen Unkarissa valmisteltuja teoksia. Köztársasági elnök úr a 6. Finn-ugor világkongresszusról érkezett közénk. Tasavallan presidentti on saapunut tänne suomalais-ugrilaisten kansojen 6. maailmankongressista. A Finn-ugor, azaz a finn és a magyar nyelvrokosság tudományos elméletén túl a mai ünnepi alkalom példát mutat, és útravalót ad mindnyájunknak az emberi sorsokban megnyilvánuló kapcsolatokról, kis népek közös sorsáról és a barátságról. Suomalais-ugrilaisten kansojen kielisukulaisuuden eli Suomen ja Unkarin kielisukulaisuuden lisäksi tänään pitäkäämme mielessä sekin, että miten tämä ystävyys on ilmentynyt ihmisten kohtalossa näiden pienten kansojen ja muistakaamme pienten kansojen ystävyyttä. Isten hozta köztársasági elnök urat Iszka-Szentgyörgyön, Fejér megyében. Toivotan uudestaan tasavallan presidentti Sauli Niinistöä tervetulleeksi tänne ja Fejérin lääniin.